Az volt a legnagyobb kihívásunk ezzel a képpel, hogy hatalmas. Tehát, hogy amíg egy kis képet az ember megfordít, akár egyedül, itt egész műtárgy technikusi csapat kellett hozzá, hogy megfordítsa, hogy hol a hátoldalt, hol az előoldalát, ugye hozzáférjünk. Hatalmas terület kellett neki, amit körbe tudtunk ugye járni, hova támasztjuk, súlya van, rettenetes nagy súlya volt. Ez már egy viszonylag extrém méret. Az OMRRK-ban, ahol dolgozunk, talán mondhatom, ez volt a maximális oldalhosszúság, amit még így a műhelyben ideálisan meg lehetett mozgatni, és a gépekkel elő lehetett ugye állítani a profilt hozzá, úgyhogy ez már egy, mondhatni, egy gigantikus méret.